Há, na, sziasztok! Na, na, most megmutatom ebbe a videóba, hogy kell letölteni a Happy módot. Na, egyszerű letöltési mód. Rámegyünk arra, hogy erre a keresésre, és beírjuk, hogy #happy mód. De jó, hogy így írtam. Happy mód. És akkor leírjuk ezt, hogy #happy mód, és akkor itt van az első. Erre rálépünk az elsőre. Így, nekem tölt, és akkor itt van, rányomunk erre a doblant, írja nekünk ki, hogy connecting, és akkor igen, letöltés újra, mert én ezt töltöttem ide. Akkor a fájl letöltése, letöltve fájl, és akkor itt van. De erre majd rá kell kattintani, és akkor jelen meg csak a Happy mód. Ez még csak a kezdet. És akkor most jönne be ez az applikáció. Ez. Itt van ez működő, töltő felhasználó, mert ez magyar, és itt letölteni lényegében az ingyenes játékokat. Én is itt töltöttem le a FNAF-ot. Remélem, hogy ebben tudok nektek segíteni. Ez azonnali letöltése. És akkor, na, itt van, és akkor itt vannak a FNAF-ok. És mi most, mit töltsek le? Magit vagy a Magivel már játszottam. Itt van-e Magi Reboot. Akkor FNAF 2, rálépünk. Itt van az eredeti, azt is le tudjátok tölteni. De inkább, igen, ez ilyen módos, ez ilyen izés, hogy vannak benne ilyen pink robotok vannak benne, meg ilyen Toy Freddy, aki hát aranyszínű. Próbálkozom incitál, és connect, és akkor tölti. És megvárjuk. És ha megvan, ott van, hogy felszerel, arra rányomunk, ha kész van, teljesen 100%-ra letöltötte, ott van, hogy felszerel, magától megjelenik, hogy itt van ismeretlen, és akkor alkalmazás fokozatos rátöltés, és akkor telepítés. És most telepíti. Telepít. És ha letelepítette, akkor meg kell nyomni azt, hogy igen, meg és akkor meg tudjuk nyitni az alkalmazást, de ha kilépünk belőle, akkor is megkapjuk, úgyhogy hát 5 év, amire ez betölt, az biztos. Nem akar betölteni? Úgy látszik, hogy nem. Hello? Oké. Hoppá. És ott van megnyitás. Arra rámegyünk. És kikereshetem. Ment akkor, hogy megnyitás. Majd a fedén állsz. És akkor Warning, Flashlight, Lance, and, és akkor hát így lehet letölteni. Ez a parahang. Hol vagyok? Mint ebben játszottam volna. Mi ez a hang? De ez nem game. Ez nem game.
csak mutatom. Hoppá. Error. És akkor itt van. És akkor hát illetve a Five Nights at Freddy's második részét letölteni azonnali opciókkal. Hogy remélem, hogy tetszett nektek. Ha tetszett, jelezzétek egy like-kal, feliratkozással, mivel akarjátok. Hát akkor bye-bye!